Hi everyone. In this video we break into a base, but that wasn't the original plan. My friend simply wanted to steal the helicopter because he really loves flying and wanted to try it out. We noticed two players working around the base, so we waited patiently, hoping the two guys might come out and we could somehow get the heli to make my friend happy. After 40 minutes of waiting, nothing's happened. So we ran out the patience, changed the plan, and started shooting. Várjunk szépen okosan. Hogyha van szkópod a mozinon, nem? Nincs semmi. Nincs. Erre ha úgy érzed, és megállt tényleg egy pillanatra, akkor nehezítálj, lőjél. Igen, ott van! Nem, most, nem! Mi a faszt járkálnak fel a lábadban, bazd meg? Megint? Hey. Kapta? Előttük! Igen? Az fekszik. Elfeküdt, ez biztos. Most kapta, meghalt. Nagyon szép. Most dobta el magát. Bár a WC-nek a tetejéről nem lehet felugrani a tetejére szerint. Egyben nincs valami? Nincs benne semmi. Aha, figyeled a taxot, haló? Figyelem. Tetőn vagyok. Anyás. Láttam a halott gyereket, és csak simán felüldöttem. Ne! Oké, Nem az a baj, ha lemegyünk, akkor hát, de lehet a Hammerrel ki tudunk, nem az, hanem hogy kijönni, nem biztos, hogy ki tudunk vágni. Itt van az ajtó. Itt. Jobb meghalt. Pont. And this is the point where I made the biggest mistake in the story, but I didn't know it yet. Most halt meg. Előttem bazd meg kétszer legalább a kurva anyját megint. Ben vagyok a bázisukon, tessim. Nem, idáig jutottunk be. Magamra zártam az ajtót. Na bazd meg. Nem áll. Most ez komoly? Ez komoly. Ó, bazd meg! Hát figyelj, én itt fogok be. Akkor nekem itt kell bent várnom. Áj, ember. Valaki itt van bent. Próbálj meg vele beszélni. Hi, buddy. Kimegy körbe. Aha. Ó, bazd meg, most fogok meghalni. Ott Jó lesz. Nem mert ajtót nyitni. Mi az? Itt vágja a gyerek a hullát, geci, mi a fasz? Most halt meg. Oké. Meghalt? Meghalt. Itt van az ajtó? Nincsen. Nem, szerintem ő csak meghalt, nem látott engem meg semmi. Ember. Nagyon rossz helyzetben vagyok. Most talán? Most hallok real mozgást. Mindig itt vannak a kurva hullák. Nagyon jól bírják bázis közelében. Itt egy gyerek. Belogott valaki. Meghalt, bejutottam a bázisra.
Ó, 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 100 000 reszelőkő, meg mit tudom én, akkor ki tudok jutni. Most kinyitották az ajtót. Jön valaki. Kinyitotta. Kintről jön be? Igen, igen, kinyitotta az ajtót, most ki tudnék rohanni. Ne, nagyon lőnek. Egy halt, kettő halt. Én vagyok. Nagyon szép. Hallott, hanyadik embertől, mi van? Még jó, hogy bezártad magad, látod? Itt van a pléted, minden bazd meg. Direkt figyeltem, headshot fejre lőttem csak. Mellettem lőnek ember pár száz méterre. Anyád, felvettem a hűtőt. Tettem középre. Hülye vagy? Hülye vagy, ez jó izének, fedezéknek ide az ajtót. Itt van valaki. Ne, itt vannak rajtam, nem fasza. Folytasd a tendenciád. Gyilkolj. Majdnem headshot. Azt hiszem headshot. Nem, még mindig. Most, meghalt. Jaj vagy. Én ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. 6. Még egy vágásom van. Magamra zárom az ajtót. Óvatosan zárd az ajtót. Ja, izével, lokkal. Tesim. Tesim a szívem. Mit kell csináljak? Kötöd magad, te büdös szar. És itt röhögsél kint. Hát jóba szoptad, mert oda tettem a hűtőt fedezékre. Bemegyek megjavítani a plétedet, vagy az enyémet kell megjavítani? Nem, az burn-es marad. Vagyok. Itt vagy? Igen. Beengedhet? Nyithatom? Várjál. Igen. Itt van a belső szobában az összes cuccot. Ja, nyithatod az ajtót. Nyitva van, gyere be. Vagy várj, kinyitom én, be ne csukd. Várjál. Ja, igen. Kinyitottam. Gyere már be a rendes fegyveredért, arckész legyél, itt van összeválogatva a cuccot. Menjünk innen mi hamarabb. Igen. Itt a tundra. Nagy balta nem kell? Ugrik fel a tetőre. Jól
kapás van. Aki elföntől. Nem kell semmi. Ez lépés. Mert kiütöttem ugyanezzel a Kaját adjál ott. szükség. Bontottam néked. Unfortunately, this is how the story ended. We survived an extremely bad situation. Despite playing by the rules and all the effort we put in, a few angry guys couldn't handle losing. And I got banned for 8 days. Fuck. Thank you for watching, and I see you next time.